Lányi Boldizsár vagyok, 16 éves, váci lakos, Mácról jöttem, és 206 centi vagyok. Én vagyok 2 méter 14 centi vagyok. Mondjuk én a fej tetejére állnék, akkor lennék 420 centi, plusz a cipőtalpak. Szolosok. Két váci óriás is kipróbálta magát idén a mentorok előtt. A nevüket stílszerűen termetükhöz igazították, ők lettek a colosok. És akkor mivel foglalkoztok egyébként? Hát kajakoztunk volna, csak nem fértünk bele. Dani és Márk ének tudásáról hamar kiderült, hogy nem olyan magas szintű, mint amilyen a méretük. Erre nem emlékszem erre. Ők viszont nem hagyták magukat és a közönséget. Úgy tűnt, mintha inkább csajozni jöttek volna a válogatóra. Addig erősködtek, amíg egy kisebb parti kerekedett a színpadon a Mizura, és lányok is csatlakoztak hozzájuk. Hát csak azon tanakodtunk, hogy ha az X-faktor dolog nem jönne be, akkor Gidának szívesen jelent. Igen, de mind a ketten.